rock and roll party. Utcabáról jött a héj, a szomszéd ház mögül. Élt és mozgott, összegyűlt, úgy este 7 körül. A hangolásról fél 8-kor már visszhangzott a ház. A környékbeli amfeszokon úrrá lett a lány. A szeplős Dóri bőszoknyában itt ősarkokon jött. Az új leány a földszín egyből lófarkot kötött. Egy angylábja nincsőn a szlóját meglazította. A szomszéd srác egy mozdulattal a hárvét bedobta. A pionok megjelentek, a bandarán zendítettek, a szaxofonos recsüttette, a dobos terjedett. Elszállt a táncot az út közepén, és nézték az ablakból. So the run is the road az utcáról. So the run is the road az utcáról. Kötött nyomkendő. A tánciskolás olyan szabály nem volt kötelező. A szőke pandit egymás után 10-szer lökött. A végén még egy kapuajban is elkísértem. Semmi lesz meg.